Sziasztok! Itt vagyunk a Vörös-tengeren, Akaba partjainál, itt van Akaba mögöttünk, és most snorkelni fogunk egy ilyen chilles napot alkotni. 4 órát jöttünk snorkelezni ezzel a hajóval, ez 40 dinárba került per fő. Igazából nekem legelőre 45 mondtak, tehát ráírtam én WhatsAppon a Coral Garden Dive Centerre. Én őket találtam a TripAdvisor-on a legjobb értékelésekkel, csinálnak divingot, snorkelinget, írtam nekik WhatsAppon, és végül 40-ben megegyeztünk. Reggel 9-kor indultunk a hoteltől, elvettek egy kis busszal, aztán 10-kor kihajóztunk. 4 órát fogunk hajózni, 2 helyre megyünk el snorkelezni, és a 2 hely után meg egyetemére. Nagyon jó a hangulat, szóval szerintem a mai nap nagyon magány lesz. És 10 órára már meg is érkeztünk Akaba legmodernebb kikötőjéhez, az Ajla Marinához. A buvárközpont kisbusza felvett minket a szállodánknál és kényelmesen idehozott. Hajóra érve már vártak minket a csapat tagjai, akik elmagyarázták, hogyan fog zajlani a nap. Merülések, snorkeling helyszínek, biztonsági szabályok, közben megmutatták a hajó minden szintjét, a kabinokat, pihenőhelyeket és a fedélzetet. Minden rendkívül rendezett és tágas volt. Az instrukciók végén a személyzet egy különleges szabályt említett. Elmondták, hogy az elkövetkező 10 percben, miután kihajózunk, egyáltalán nem készíthetünk fényképeket vagy videókat, mert éppen egy érzékeny terület mellett haladunk el, a Jordán király második Abdullah rezidenciája közelében. Bár mi magunk nem készítettünk képeket vagy videót, viszont a Google barátunk és egy gyors internetes kereséssel találtunk néhányat a rezidenciáról, hogy ti is láthassátok, milyen luxus rezidenciája is van itt a királynak. Na, menjünk egy túrt ezen a hajón, amúgy az óriási ahhoz képest, ami nekem mi snorkeleltünk eddig. Itt van a kapitánynak a helye. Amúgy azt mondták, ide szabad jönni. De ki lehet jönni legelőre, hát az nagyon magány. És oda is ki lehet menni a legelejére. Hát ez óriási. Na nézzük meg a szándéket, ez a második emelet, azt mondták. Ó, ez nagyon menő, vannak ilyen kis fekvők. Hát ez aztán, van napelem ott. Azt a paszta. Azért az elejébe kifekszel, az not bad. Oh my goodness. Azért ki van építkezve, vannak ezek az ilyen apartmanházak, az ilyen fancy-bek. Ilyen nagyon szép kékek. Nagyon magán, sokkal nagyobb, mint ahogy én gondoltam, vagy amilyenekkel mi snorkeleltünk eddig. 4 emelete van, igazából van egy ilyen pince, hasonló olyasmi, van egy szalon, ahol fogunk enni majd, és fenn 2 szándék, az egyik árnyékos, a másik meg nem. Szóval nagyon magány. Ingyenes víz és kávé van itt a utazás során. Körülbelül 1 órát hajóztunk ki Akaba partjaitól ki a Vörös-tengerre, és most lesz az első megállónk. Éppen most mondja el a buvároktató, hogy ezt úgy hívják, hogy a japán kertek, és ott fogunk snorkelelni. Igen, és egy fontos dolog, amit el is mondott az oktató, hogy amikor lemegyünk majd snorkelelni, akkor nem szabad semmihez sem hozzáérni a természeti élővilágból, sem a korallzátonyhoz, mivel hogy az nagyon éles tud lenni helyeken, és ezért megvághatod magad, ami nem lenne ugye ideális. És ezután az oktató elmondott egy jó pár nagyon hasznos tippet, hogy hogyan kell használni a búvármaszkot és búvárpipát, ami nagyon hasznos lehet azoknak, akik most snorkelelnek egyelőre. Then you're gonna have to use the traditional way to spread the oil. Okay? Menjél! Okay, I'm coming. Hello, itt a gas. Hello! Hideg hely! Olyan áramlat van! Hideg! Na hát itt kezdődtek az érdekes részek, mert mindketten én is, meg Alpár is nagyon jól tudunk úszni, de mégis itt akkora áramlat volt, hogy konkrétan abban elfáradtam, hogy tartottam magam, hogy ne vigyen el engem a víz, még úgyis, hogy fogtam azt a kötőt. Szóval inkább jobb volt, hogy kértünk egy mentőmellényt, és akkor nyugodtan tudtunk snorkelelni. Van áramlat azért kemény. Nagy az áramlat, vissza! Képzeljétek el, Akaba már a világ egyik legizgalmasabb roncsmerülő helyszíne, és ez nagyban annak köszönhető,
hogy a Jordán királyi család maga is hatalmas rajongója a búvárkodásnak. A mi első megállónk rögtön a Cedar Pride volt. Ez egy 74 méter hosszú hajó, ami már 38 éve fekszik itt a Vörös-tengerben. Ez az egész 1985-ben kezdődött, amikor a néhai Hussein király elsüllyesztette a Cedar Pride nevű hajót. Követte 1999-ben egy légvédelmi tank, egy M42-es Duster, ami máig a világ egyik legkülönlegesebb látványa. Egy tank a tenger fenekén, homokban ülve. Azóta rengeteg fotó bejárta a világot erről a roncsról. És ha ez nem lenne elég, 2019-ben a pandémia idején, így talán kevesen hallottak róla, egyszerre 20 újabb roncsot süllyesztettek el a Koba partjainál. Így gyakorlatilag egy komplett víz alatti játszótér jött létre, tele tankokkal, repülőkkel és hajókkal. Hát igen, meg volt az első snorkelezős megállónk, és itt éppen próbáltuk elmondani a véleményünket róla, csak akkora a szél volt, hogy nem hallatszik semmi, de megpróbálom én felidézni. Igen, szóval akkora szél van itt is, látszik, hogy a török között viszi le rólam, de a vízben ez még rosszabb volt valahogy. Akkora áramlat volt, hogy még így is, hogy kértünk mentőmellényt, és tud úszni mindenki közülünk, így is annyira elfáradtunk tényleg, hogy tartsuk magunkat a hullámok ellen. Igen, így is megérte egyébként elfáradni, mert hogy láttuk az elsüllyesztett hajót, a Cedar Pride-ot, ami nagyon vagány volt, óriásinak nézett ki a víz alatt, és utána meg elúsztunk a japán kertekig, ami egy kicsit csalódás volt nekünk, valahogy úgy készültünk, hogy ez akkora nagy korallzátony lesz, de a valóságban egy ilyen 10 négyzetméteres korallzátonyka volt pár hallal. Hello. És innen jött a nap legkülönlegesebb része, amit kitalálni se tudtunk volna. Amit mi láttunk a hajóról, az nem volt semmi látványos. Beton, rozsda, hatalmas cölöpök, ahova az ipari hajók kiköthetnek. Aztán a buvaroktató azt mondta, hogy most odaúszunk a cölöpökhöz, és egy igazán egyedi dolgot fogunk látni, viszont ekkor még elég szkeptikusak voltunk, hogy mégis mi lehet olyan érdekes. De ahogy odaértünk a cölöpökhöz és belenéztünk a vízbe, egy teljesen más világ tárult elénk. Szóval a terminál óriási pillérei süllyedtek le a mélybe egészen 50 méterig, és a legmegdöbbentőbb az volt, hogy ezek a rideg, rozsdamarta, vas és betoncölöpök teljesen be voltak nőve korallokkal. Hát gyönyörű látvány volt. Mi pedig elúsztunk a cölöpök között, ezen a nagyon szűk helyen, és az érzés egyszerre volt lenyűgöző és egy kicsit félelmetes. A pillérek olyan közel voltak egymáshoz, hogy nagyon kellett figyelni rá, hogy hozzáérjünk, mert a korallok élesek lehetnek, és akár meg is vághatják a bőrünket. Kicsit olyan volt, mintha egy víz alatti labirintusban lettünk volna.
Az az élmény, amikor felül egy szürke, rozsdás kikötői terminált látsz, alatta pedig egy vibráló, színes, nyüzsgő víz alatti világot, egyszerűen leírhatatlan. Amikor lenéztünk, a cölöpök végei belevesztek a sötétkék mélységbe. A búvárok, akik ott voltak a hajónkkal, egészen a tövükig leúztak, és fentről szinte hadnyaként mozogtak a mélyben. Látni őket, amint 50 méterrel alattunk merülnek, és közben mi a felszínen ugrottunk a hullámokkal, hát ez valami olyan élmény volt, amit soha nem fogunk elfelejteni. Kell mondjam ilyen végszóként, hogy ez tényleg nem az a tipikus korallzátonyoss snorkelezés volt, ahol sekély vízben úszkálnak a színes halak a korallok között. Ez sokkal nyersebb, sokkal különlegesebb volt. Az ipari szerkezetek ridegsége és a természet szépsége találkozott itt, és talán pont ez a kontraszt tette annyira varázslatossá. Ne videózlak. Akarok egyet ugrani. Hát kéne állítsam, de nem mi. Yeah, but where can I hit my legs? Yeah. Go inside, focus. Focus. Two breaths. Wait, two breaths. Yalla. Yalla, fight. Na, a nagy szorkelezés után itt az ebéd, amúgy elég nagy választék volt amúgy, hús, rizs, zöldség, humusz, minden amúgy nagyon-nagyon jól néz ki, és jó az illata is. Igen. Nagyon szuperül néz ki. Na de elfértek, hogy ketten úgy volt. De nem szépen. Közben meg megyünk visszafele Akabába a partra, de szerintem nagyon finom lesz. Sikák. És ezzel a mai epizód végére értünk. Ha Akabában jártok, mindenképp ajánlunk egy ilyen snorkelezős, tengeres napot. Számunkra egy elképesztő élmény volt. Reméljük, hogy nektek is tetszett a videó. Ne felejtsetek el feliratkozni, dobjatok egy lájkot, és tartsatok velünk a további jordániai kalandjainkban, mert még bőven lesz mit megmutatnunk.